Szevasz, Nyomi. A legolcsóbb kocsi az 20 000. Nem 1000 forint. Szerinted jobbra? Vagy balra, neked balra? Ez az 5000-es. Azt hittem, hogy eltelefonáltál az admin, úgyhogy ez annál jobb. Azt a, de gyors. Most én suttogok. Mit csinálsz? Hello! Ajaj, új barátok. Ilyet, hogy jönnek ránk, olyan. Ne, menj vissza, nem akarok már most meghalni. Nézd már meg, hogy nyitva van. Megpróbáljam ellopni. Aha. Mi a helyzet, spanok? Azaz, menjél! Menj már előlem el. Meghaltam. Meghaltál! Ne! Barátomnak intézzem már egy kórházat, mellett ütve. Ott fekszik a kocsia mögött. Elütöttem a gyerekre, azt Nem tudok mit meghalt. kezdeni. Hát, de elütötte ez a úriember, aki el akarta lopni a kocsiját. Hát ezzel nem tudok mit csinálni. Hát jó van, köszönjük szépen, akkor segítőké. Már ellopom a Giuliát. Na most szállják ki az autómból a faszukó geci. Képernyőnyozásomat néztem. Figyelj. Ez mi a szar ez? Szállják ki. Hopp! Popsi. Most Milyen komolyan lajos. azt hiszik, hogy én ki fogok szállni. Dehogy is. Menj be Sok rendőrségre, siker. tegyél bejelentést, hogy üldözni. Kéne valami, mert utol fog érni. Álljál meg öt. Dehogy is állok. Jaj, ne. TK-s lett a kocsi. Vagy a ló a fejem. Ó a fejem, ó. Szállják ki fele. Jó van, igazából... Mi? Na csak azért. Ez így mi? Nyomj egy X-et. Jó, nehogy berakjad nekem ámul. Mi a tök? Azt figyeld! Várja, menjünk letartóztatni embereket. Hallod, ezt figyeled? A fejem, jaj. Hallod, ez mi ez az irányi? Te kurva anyádat meg. De geci olyan szar az irányítása. Figyeld meg, De ne- elindulok és... De hogyan kötem be? Hoppá. Figyelj, nyomok egy est. Aha. Hoppá! Random igazoltassuk már valakit, hallod? Hallod? Ezt. Álljon meg a kurva anyját! Mit csinál, uram? Normális? Álljon meg, hallottad? Álljál meg, ha mondom, okés? Megálltál, igaz? Hello, hoppá! Várjál, bejöjjünk ide. Ne, szét fognak darálni. A fejem, ó. Ajaj, lőnek! Lőnek! Ajaj. Csak onnan. Egyenes. Valonnan Jobbra és egyenes. egyenesen. Láttam, ott volt a fa mögött, ott futott. És Hoppá! volt még egy. Rendőrség! Álljon meg! Meghalt! Hát is el kéne ütni. Ott a fa mögött. Ne oda menj, mert azt nem tudok szedni. Szerintem olyan permát fogunk kapni. Ha persze, hát gondolod? De jó szerverán csak aztán. Jaj, ne. Ne menj ide vissza, ne menj ide vissza. Ott van a gyerek. Ajaj. Jó. Dehogy is. Hoppá!
Mi a fasz? Az még él? Persze, hogy él. Ez csak egy ilyen menü. Ezt mi is használtuk régen RP-n. Ott van benne gyerek. Hoppá, admin. Ott az admin. Sziasztok srácok, kell az autó. Bocsi. Nem ükszik. Sziasztok! Már jó, most már jó. Nem hallunk? Hát geci, akkor mi a faszom csináljak? Szerintem meg... De, nem osztok. Papíroldó. Melyik rész, hogy előttitek az embereket, hogy megpróbáltok elütni? Nem, hát... Követ választottam, te mit? Én a papírt. Hát akkor... Akkor nyertem. Ez egy hegyes kavics. Na, Azt. mert kanonozni? Bocsánat, easy win, nyertem. Ajajaj! Látod, ezt nyertem. Mondjatok kurva Jaj, anyádat, jaj. mondjatok kurva anyádat. Most ordibálj. Kurva anyád. Ide jövök egyhez. Ott jó! Az durva. Ez... De- Egyet sem... Ez egy darab! Jól hallom. Passzapó rendőr. Report megírva. Köszönöm szépen, hívom is a mentő. Fasz. Enci, megfulladok. Segíts. Nem menj már, ne. Segíts, már megfulladok, bazd meg. Jaj, ne, Kurva szádat akkor. Ezt megint megnyertem, egy hétban. Szop ki. Én megfulladok, pont akkor iszok, amikor te elkezded a hülyeségedet.